Ezért most a könnyeiről mesélek én. Keserű cseppek hullanak az égbe, hogy az arcomat belegék, vagy örökre eltemessék. A gyengébb cseppek kanyarognak, elakadnak, elakadva elhalnak, vagy leragadnak. Az erősebb cseppek paráztákat válnak, mély árkokat ásnak, a könnyeimmel belelássak. Erekből patakok, így lett folyó a mának, hogy zuhattakként adjon jelet a halálnak. Minden, ami rossz és gonosz, minden, ami embert ér, az érzés fájdalmas és sokunkat nem kímél. Elragad a mélység, sötétségbe zárva, de a lelkem visszavágyik az örök világosságra. Lefelé nézve pocsolyából tavat látok, de kis idő múlva egy könyvtenyerben állok. Zselje az én könnyeim, sokszor érzek fájdalmat, és néha örömkönnyet, ami egyszer belém mart, most kínokkal gyötörget. A fájdalom mit ad nekem, sós meder kíséri, a pillanatnyi öröm meg csak a láthatatlant méri. Újabb cseppek marcangolják szilánkosra arcomat, velük együtt tűnik el a rég megszokott arculat. Egy új világból érkeztek, hogy az arcomba belehújjanak. Egy új világból érkeztek, hogy egy újabb reményt adjanak. Az édeskés ízük arcomat melengetik, cserzetértes bőrömet lágyabbá dörzsölik. Lemossák a bánatot, hogy helye legyen a jónak. Az átok meg már nem kísért, helyébe új reményt ígért a vádak, és reményt a pusztulásnak. Yeah, yeah, átokból lett remény. A bánat sem már engem ér, mától fogva téged ér, mától fogva téged ér, de az életem ettől még nem szegény. Reményt adjál másnak, és az átok lángja el nem áshat. Beköltözik egy más világba, a szomorú könnyek világába. Harcoljon ott új könnyekkel, de nem az én könnyeimmel. Yeah, yeah, az életemmel tovább lépek. Az élet vizének köszönöm, hogy melengedte lelkemet, kősziklából érzelmeket. A sok jót, ami csak létezhetett, meg annyi jó történt, és még több, amit átéltem. Példát mutattak nekem az óceán végtelen tükrében, az én könnyeimből örömkönnyek lettek. Így lesz vége lassan az én történetemnek. Elmondtam egy történetet, remélem megértetted, hogy mese volt és merész, de valóság az egész. Yeah!